Elmúlt 4 óra, vége az Ovinak és a Sulinak, a tolnai Kovács család nevelt gyerekei már alig várták, hogy hazaérjenek és megölelhessék Erzsit, vagyis anyát, ahogy a kicsik szólítják. A családban jelenleg 5 állami gondozott gyereket nevelnek, közülük a legidősebb 17, a legfiatalabb pedig még csak 4 éves. Gyerekkoromban fogalmazódott meg bennem, mert a nagymamám az örökbe fogadott egy kislányt, mi egész életében végig vele volt. Nekem azt tetszett, hogy támogatja, meg felneveli, és úgy gondoltam, ha úgy tehetném, akkor én is örökbe fogadnék gyereket, hogy legyen egy példa, vagy hát segítsek rajta, hogy egy teljes értékű ember legyen. Tehát ezért én először örökbefogadó szülő lettem, és akkor utána pár évre rá nem kaptunk gyereket, és gondoltam, hogy leszek nevelőszülő. Mégiscsak segítek azoknak a gyerekeken, ha egy keveset is, de mégis támogatom, hogy az életbe elindítsák a kis útjukat. A nevelőszülőség az igazság szerint arról szól, hogy mi addig neveljük ezeket a gyerekeket, amíg a szülő helyre nem hozza a kicsi életét, és utána hazaviheti a gyerekét. Azt mondja az Orsi lányom, hogy anya a Teréz anya. Vagyis nem tudom. Tehát valamiért mindig próbálok segíteni embereken. Tehát jönnek akkor akár egy jó szóért, vagy valamiért. Mindenkivel megállok az utcán beszélgetni. Nem tudom, szerintem ez bennem van, én úgy gondolom. 2010 óta már 15 gyereket fogadtak be, hosszabb, rövidebb időre. Emellett 3 saját gyermeket is felnevelt már a tolnai asszony, sőt, bár nem is gondolnánk, de unokája is van már. A Nikim az 31, a János 24, az Erzsi meg most lesz 26. Legelőször is velük beszéltem meg ezt a dolgot, és támogatták. Tehát én úgy gondolom, hogy a saját gyerekeimnek is tudni kell az én döntéseimről, és nekik is. Én úgy tudom ezt elfogadni, hogy én is szeretnék lenni, hogyha ők is tápogatnak, és azt mondják, hogy igen. Utána jött az apa, akivel ezt megbeszéltem, de ő azt mondta, hogy tehát ő támogatja, mert nálunk ez így van, hogy a gyerekeim az állatokat hozzák haza, én meg a gyerekeket szállom, és azt mondta, nem számít. Most akkor vagy állatunk, vagy gyerek, de hát ugyanaz. A hétköznapok rendszerint korán kezdődnek, Erzsike elmondása szerint általában 5 órakor kell fel. Akkor megcsinálom a reggelit, elő van készítve a kis ruhájuk, van, amikor nekiállok, és akkor mondjuk megfőzök, és akkor úgy felöltöztetve elmegyünk óvodába, iskolába, hazajövök, akkor befejezem a takarítást. De hogyha hétvégén itthol vannak, akkor is én korábban kelek, ők később kelnek. Ott is meg szoktam főzni, és a nap többi részével velük legyek. Tehát ez, hogy kicsit előrébb hozom az én dolgaimat, hogy amikor ők fölkelnek, akkor én velük tudjak lenni, velük tudjak foglalkozni. Délután meg hétvégeken legtöbbször mindenhova megyünk kirándulni. Tehát ami létezik, program vagy kirándulás, vagy valami oda, én viszem a gyerekeket. Ez a kis fiú birodalma. Jó. Vagyis nem kell segíteni. Nem kell segíteni? Nagy fiú lettél? Jó. Nézd, milyen nagy fiú vagyok. Jó. Hoppá! Hoppá! Na. Gyere. Tolna vármegye szerencsés helyzetben van, hogy számos a Kovácsékhoz hasonló szerető család fogadja be a nehéz sorsú gyermekeket. Tolna vármegye nagyon szerencsés, hogy
Kovács családok. Kovács család van, és Kovács családhoz hasonló nevelőszülők vannak hálózatunkban. Tolna vármegyébe közel 330 gyermek és fiatal nevelkedik a Szent Ágata Gyermekvédelmi Szolgáltató működtetésében. Mindegy 160-170 nevelőszülő az, aki segíti ezt a munkát, és nagyon büszkék vagyunk azokra a nevelőszülőkre, akik vállalják ezt a hivatást, ahogy Erzsike is megtette ezt 20 éveken keresztül. Természetesen vannak a nevelőszülői válásnak különböző feltételei, személyi tárgyi feltételek, amit a jogszabály is előír, kor és egyebek. Mi azonban úgy azt szoktuk megfogalmazni, és az a legfontosabb alapelvünk, hogy olyan jó embereket keresünk, akik vállalják azt a hivatást, amelyben családból kiemelt, kikerült gyermekeknek a nevelését vállalják, hiszen ez egy hivatás, 2014 óta már jogviszonynak számít a hivatás, foglalkoztatás jogviszonynak is számít, tehát ez is egy szerencsés dolog, és az a legfontosabb az egyéb feltételek mellett, hogy azok az emberek, akik ezt vállalják, kitárják a szívüket, az ajtajukat azon gyerekek előtt, akik a családban nevelkedésnél fontos lenne a számukra. Nevelőszülő lehet akár egyedülálló is, és semmilyen extra feltételek nincsenek, ami teljesíthetetlen lennének, hanem azokat az embereket keresünk, akik a gyerekekhez ilyen módon tudnak viszonyulni és várják őket. Nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy a nevelőszülők és a náluk lévő gyermekek biztonságban legyenek. Bármi probléma, hiszen azért ennek a nevelőszülőségnek az örömök mellett vannak azért nehézsége is, és azt szeretnénk, hogyha minden nevelőszülő és gyermek azt látná, azt érezni, hogy van mögöttük valaki. Mindig van segítség, hogyha bármilyen probléma merülne fel, akkor fordulhasson valakihez. Természetesen a legfontosabb segítő, a támasz, a nevelőszülői tanácsadó, aki heti nap, mindnapi kapcsolatban van esetenként a családdal, a gyermekekkel. Pszichológus hálózatunk van, ahol a szakemberek tudnak adekvát segítséget nyújtani, és természetesen megvan az a szakmai háttér, ami biztosítja azt, hogy a nevelőszülők és a náluk lévő gyerekek bármely probléma esetén tudjanak kihez fordulni. A mostani anyáktapja az én szerintem ott az óvónéni is, meg én is sírtam, úgyhogy nem látták a gyerekek, mert a három óvodásom, hát annak híre ment az óvodába, a selyemgyári óvodába járnak, mert anyukáról kellett írni jellemzést, és a szintim is olyan jellemzést írt, hogy anyu szőkehajú nagyon szép, nagyon szeretem, nagyon sokat süt és főz, de néha telefonozik is, és ezt tudtam, hogy a szintim. Aztán a Norbinál ugyanez volt, anya szép, meg szőkehajú, meg játszik velem, meg tévézik velem. És a Krisztiánom, aki egy kicsit egy olyan elmaradott kisfiú volt, és mindenki azt hiszi, hogy nem egy okos kisfiú, de hát ő, az is leírta anyukám, szőkehajú, nagyon szeretem, nagyon sokat süt és főz, de ha van ideje, meg ha megteheti, akkor lefekszik és odafeküdhetek melléje, tévét nézünk, mesét hallgatunk, a kertjébe paradicsomot, paprikát teszünk, hát és én így néztem, az én Krisztiánom, tényleg. És bekötötték a szemüket, és odaültettek négy anyukát minden gyereknél, és az én gyerek, hát mondom, az én nem biztos nem ismernek meg, hát meg van kötve a szemük, hát az anyá nem. Mindegyik tudta, hogy én vagyok az anyja. Én nagyon szeretek nevelőszülő lenni, én nagyon szeretem a gyerekeket. Nem azt mondom, hogy nem vagy könnyű egy hivatás, de nem is nehéz. Tehát ugyanolyan, mint a saját gyerekedet nevelnéd. Tehát semmivel sem másabb ezek a gyerekek. Ugyanazok a kihívások, ugyanazok, de az az öröm az arcukon, tehát az szerintem mindent visz. Tehát, amikor jön, anya, szeretsz, tehát az meg egy olyant adsz nekik, hogy egy biztonságot, és ők biztonságot szeretnek, meg piszok nagy szeretetet. Én úgy gondolom. És akiben ez megvan, az simán. Tehát lehet nevelőszülő. Én meg, aki szereti a gyerekeket, legyen is, és segítsünk más gyerekeknek, én úgy gondolom.